Halihó, sziasztok, üdvözlet mindenkinek! Köszöntelek benneteket a csatornámon. Az előző videóban az FMT 164 típusjelzésű régi BRG rádiónak a működését mutattam be. Szöveg nélkül egy körülbelül másfél perces videóban. Ahhoz, hogy a rádió 50 évesen ilyen állapotba kerüljön, azzal nem kevés munka volt. Erre majd egy kicsit később visszatérek, viszont most egy relatíve új, rendhagyó módon készített kis videósorozat fog készülni. Ezért ez a videó is egy kicsit hosszabb lesz a megszokottnál, és a tápegységgel kezdeném. A BRG dokumentációkban gyakran olvasható, illetve az összes korabeli magyar gépkönyvben egy mondat az első pár oldal alján, miszerint a változtatás jogát fenntartjuk. És ez olyannyira érdekes, hogy a magyar műszerek, illetve azt merem mondani, a keleti blokkban, a vasfüggönyön innen készült műszerek esetében elég gyakran megesik, hogy magának a produktumnak nem sok köze van ahhoz a műszaki leíráshoz, gépkönyvhöz, szervizkönyvhöz, ami kint cirkulál úgymond a nagy közönség számára, fellelhető, letölthető, megszerezhető formában. Na hát így van ennél a tápegységnél is. Ez a HAI kötőjel 220/24T jelzésű tápegység, és erről azt kell tudni, hogy ez biztosítja a 230 voltos, vagy akkor régen még 220 voltos váltakozó áramú hálózat, ergo ami a konnektorban van, feszültség átalakításával a 24 volt egyenáramot, ami a rádió működéséhez szükséges. Alapvetően egy relatíve primitív konstrukcióról van szó, ez egy kései kivitel. Itt a gyártási szám mutatja, hogy 82 06 10, ebből az első két szám mindig a gyártási évet mutatja. Ez egy 1982-es példány, és 1983-tól emlékeim szerint már az FM 301-es szériát gyártották, ami tudásban nagyjából azonos volt, ami az alapmodelleket illeti. Ugyanúgy 12 csatorna, de már 12 voltos táplálás, és már negatív testeléssel készült, és körülbelül fele ekkora volt mindene. A tápegységről annyit, hogy itt oldalt, ezen a csokin keresztül, avagy becsületes nevén sorkapocs, ezeken keresztül történik meg többek között a szükséges feszültségek csatlakoztatása kimenő és bemenő oldalon. Elől láthatóak a kezelőszervek, hozzátenném, hogy nyilván a tápnak van egy előlapja, ez most le van bontva, tehát egyetlen egy kapcsoló van rajta. Az üzemlámpa mutatja, hogy be van kapcsolva maga a táp, a 24 volt stabil azt mutatja, hogy a 24 voltos tápág a rádió felé oké, és az akkumulátor töltési jelzőlámpa pedig azt mutatja, hogy az esetlegesen rácsatlakoztatott akkumulátor éppen töltés alatt van. Itt van a hálózati főbiztosíték, a 24 voltoságnak a biztosítéka, ez az akkumulátor töltő áramkörnek a biztosítéka, ez pedig az akkumulátor felé elmenő vezetéknek a biztosítéka. Itt ezen az oldalon, láthatóak a különféle pufferkondenzátorok a korra jellemző módon csavaros rögzítéssel, és itt pedig ezen az oldalon láthatóak a vezérlő elektronika egységek. Egészen pontosan ez maga a rádió tápellátását szolgáló 24 voltos ágnak az egysége, ez pedig a töltésért felelős, és nagyon elmés módon mutatom nektek, tehát ezt a tápot így föl lehet hajtani, és akkor itt az alsó részben látható, hogy itt vannak a különféle teljesítmény
elektronikához szükséges elemek, többek között, fókusz, ott látható egy áteresztő tranzisztor, kivezetett tirisztor, dióda, különféle sorkapcsok, maga a transformátor, egy nagy teljesítményű ellenállás. Hogyha jól látom, akkor ez leánykorában megszakadhatott, és valaki a csévetestre rátekercselt ellenállás húzalból egy megközelítően azonos értéket. Egyébként korra jellemző, relatíve szép mentés, ahogy szokták mondani, tehát egy relatíve szép javítás. És itt lehet beállítani, hogy a trafó az 110 vagy 220 voltról működjön, ugye, ha jól emlékszem, 110, igen. Erre azért volt szükség, mert ugye ezeket a készülékeket exportálták a néhai Szovjetunióba, és ott bizony nem mindenhol volt megtalálható a 220 voltos hálózat. És akkor most vessünk egy pillantást a másik tápegységre, méghozzá arra a tápegységre, amit az előző videóban láthattatok, és annak a tápegységnek az a különlegessége, hogy még ahhoz van dokumentációm, ehhez nem igazán van, de erre mindjárt rá is fogok térni. A hasonlóság nagyon nagy, ezt le sem tudná tagadni a készülék. A különbség igazából nagyon-nagyon apró részletekben rejlik. Az első az, hogy ez nem olyan retkes, mocskos dzsuvás, mint a másik, és hogyha valaki ügyesen megfigyeli, akkor ezen a tápegységen már bizonyos változtatásokat elvégeztem. Első körben azonban nézzük át a főbb különbségeket, illetve azonosságokat. Látható, hogy a kezelőszervek terén túl nagy változás nem történt. Az is látható, hogy itt oldalt a sorkapcsok, avagy jó magyar szleng szerint a csokik, szintén azonos funkciót töltenek be azonos pozícióban. A tápegységet fölhajtva látszik, hogy ugyanúgy itt maradtak alul a teljesítmény elektronika főbb elemei, azzal a kis különbséggel, hogy itt ez a nagy ellenállás, ez még sérthetetlen, és szép állapotban maradt meg az utókornak, és relatíve, itt alul is azt mondom, hogy szép tiszta maradt az elmúlt 50 évben ez a készülék. Sajnos sorozatszáma ennek az egységnek nincsen, nem tudom pontosan megmondani, hogy mikor készülhetett, a benne lévő alkatrészeken sem találtam dátumot, viszont egy biztos, hogy ez megegyezik azzal a dokumentációval, ami nekem van, ami pedig emlékeim szerint 1975-ös, így azt merem mondani, hogy ez a tápegység valamikor a gyártás elején készült. Fordítok is rajta egy kicsit, ide húzom a lámpát, hogy jobban lássátok, és mutatom a különbséget. Tehát ugye ő itt a rádió tápellátásáért felelős panel, ő pedig itt az akkumulátor töltéséért felelős elektronikának a panelje. Látható ugye két dolog, és akkor most részben át is térek a módosításokra, hogy itt egy új kondenzátor van, illetve dettó egy új kondenzátor van. Ezeket a potenciométereket egyelőre nem cseréltem ki, csupán kontaktsprével megtisztítottam, megjárattam, és most már azt mondom, hogy nem kontakthibásak. Viszont, hogyha megnézitek közelebbről, akkor ez tipikusan egy úgymond nyitott konstrukció, tehát a felülről beszálló kosznak, pornak, ha köszönhetően ezek elég hamar el szoktak koszolódni, eltömődni, és kontakthibákhoz vezethet. Hát sajnos ezzel igazából én nem nagyon tudok mit kezdeni. Tehát ez van, ezt kell szeretni, ilyen volt a régi konstrukció, hamarosan rendelek majd újakat, és ki fogom cserélni. Viszont a lényegi változtatás, egy pillanat, csinálok egy kis helyet, a lényegi változtatás az itt történt, méghozzá miért is volt szükség, hogy lecseréljem ezeket a puffer kondikat, nagyon egyszerű, mutatom nektek, ugyanis ebben a tápegységben ez a két kondi volt benne. Azt kell tudni, hogy ezen a két kondin megjelenő feszültség az 39, illetve 41 volt magassága. És ha megnézzük ezeket a kondikat, akkor
1000 mikro 50 volt, ez még oké. Ez még úgy oké. Ez viszont 10.000 mikro 40 volt. Hát bármelyik feszültség értéket is nézzük, igencsak a határon dolgozott ez a szerencsétlen kondenzátor. Ráadásul ezek úgy voltak rögzítve, hogy ragasztópisztollyal és körbe tömködve szivacsal. Na már most a ragasztópisztolyról tudni kell, hogy ez egy relatíve merev rideg tartást, rögzítést eredményez, és ezáltal egy idő után ez elenged. Főleg, hogyha sima, különösen fémfelületre nyomják rá, és ha hasonló szivacs ragasztóval tömködik körbe, ilyen kis szivas darabkákkal magát a kondenzátort, hát az szintén nem sokat véd a mechanikai sérülésektől. Ez volt otthon, nyilván a költő ezzel tudott dolgozni, úgyhogy ezt a kettőt én fogtam, kikukáztam, és rendeltem helyette vadonatúj 4700 mikro per 63 voltos kondikat. Hát az első meglepetés engem akkor ért, mert bevallom, hogy ilyen csavaros kondikat újonnan nem rendeltem már jó ideje, és bizony elfelejtettem, hogy ez a hátsó rögzítő pont, ez itt a negatív kivezetéssel van egy potenciálon. Érdekes egyébként megfigyelni ezt a kondenzátort, hogy a legtöbb Elko esetében, bocsánat, visszahozom egy kicsit ezt a kis vackot, a legtöbb Elko esetében a fehér sáv a kondenzátor oldalán a negatív kivezetést jelöli, míg hogyha megnézitek a nagy kondinál, ez a pozitív kivezetést. Teljesen korrekt egyébként, de a pluszjel végigfut a kondi oldalán, tehát még a vakhülye, mint én, is látja, hogy itt valami eltérés van. Viszont az első probléma pontosabban meglepetés akkor ért, amikor elkezdtem kiméregetni a tápegységet, és hát döbbenten konstatáltam, hogy ez a hátsó két pont, ez a negatív kivezetéssel van egy potenciálon, gyakorlatilag mérve ugyanaz. Viszont, mint tudjuk erről a tápegységről és a hozzá kapcsolódó rádióról is, hogy ez a kor szellemének megfelelően pozitív testelésű. Negatív plusz pozitív egyenlő BNZ, vagyis baromi nagy zárlat. Úgyhogy ez így nagyon nem lesz jó. Hát hirtelen nem volt mit tennem, úgyhogy egy kicsit érdekesen követtem el ezt a műveletet. Mutatom nektek, tehát a vizes boltokból ismerült, jól van, oké. Tehát a vizes boltokból ismert ilyen kis gumitömítések vannak ide betéve. Ide úgy szintén, csak itt nem látszik, mert nincs annyi fény talán. Így már látszik, tehát a vizes boltból ismert tömítések vannak ide berakva, és ez a két nagy anya és alátét szorítja le a kondenzátort. Látható, hogy elektromosan nem kapcsolódnak sem egymáshoz, sem pedig az őket rögzítő alumínium lemezhez, és így tulajdonképpen halál mindegy, hogy ez milyen potenciálon van, nem érintkezik a tápnak a többi részével. Úgyhogy ez gyakorlatilag egy ilyen alapszintű felújításnak felel meg, és szerintem akkor most rá is térnék a régi rádiók felújítására, viszont legyen ez majd a következő videónak úgymond a témája. Úgyhogy eljött az idő, tudjátok, köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Hogyha tetszett, nézzétek meg a többit is a csatornán, iratkozzatok föl, így mindig kaptok értesítést arról, hogyha valami új témát töltök föl. Szép napot, sziasztok!